Szevasztok srácok, én Vacak vagyok, ezúttal is üdvözlök mindenkit itt a csatornámon, ez pedig a Kingdom Come sorozatunk folytatása. Folytatjuk akkor Henrynek itt a középkori kalandjait, és tartsatok velem. Mik a questek először is? Abba nézzünk bele. Azt mondja, hogy hol van? Itt van. Jó. Marquardt von Aulitzot kell megtalálni, meg a kardot vissza, hát ezzel még odébb vagyunk. Pirsteinbe is el kell menni, jó, megbeszélni kell ezzel a pesekkel. Tereza mit csinál? Megkérdezzük azért. Yes, it was very good. Did you bake it yourself? I did. I'm glad you enjoyed it. Jó. Terezával meg vagyunk. Mielőtt ezzel a félkegyelmű pesekkel beszélnénk, azért szétnézek, hát ha találunk itt valami lootot. De egyelőre nem úgy néz ki a dolog. Mi van nálunk egyébként? Azt nézzük csak meg. Csak kaja van nálunk. Úgyhogy egyelőre nem nézünk túl ki jól. Ja, nem, itt van a mi cuccunk. Jó. Ebbe a ládába volt akkor. Öltözünk, csak föl ne úgy nézzünk ki, mint a Biankának itt a gyűrűje, az oké. Azt mondja, a fejre csak ezek tudnak fölmenni. Mind a kettőt föl tudom rakni. Föl tudom, bár mondjuk a sisak lehet, hogy nem kell. Egyelőre nem úgy nézek ki, mint aki harcolni szeretne. Ez jöhet fentre. Ezt vegyük fel. Van, azt mondja, vadászkesztyűnk. Azt föl lehet venni. Sisak az maradhat. Lederjerkin. Az mit csinál? Még több páncélt ad. Ez meg még többet. Testpáncélt ez leviszi. Jó, azt nem kell akkor. Ez jöhet. Csizma. Jöhet. Akkor ezt veszem föl. Ez jobb állapotban van. Az is jöhet. Ez nem csinál semmit, akkor ez maradhat.
és az is maradhat. És szerintem akkor a többi ruházatot, azt akkor ide szépen én kipakolom. Ne legyen nálunk. Ezt majd valamikor el lehet adni. Tudjátok mit? Lehet, hogy inkább elviszem. Egész pontosan annyit vissza kell, hogy ne legyünk túl súlyosak. Ez belemehet. Az is belemehet. Ez is belemehet. Az is jó. Na így. Ezeket el fogom tudni adni. Még maximum ezt kellene megnézni. Jó, azt nem adom el, mert hogy harcra kerül a sor, így lesz a legnagyobb a páncélom. Ja. Ha ne adj Isten, valakivel harcra kerülne sor. És akkor a többit meg el lehet adni. Ja. Na menjünk, akkor beszéljünk ezzel a félnótással. Feltéve tudnám, hogy hol van, de itt van. Na. Harry vagyok, köszönöm, hogy gondoskodtál rólam. My name's Peshek, and I'm the miller here. You've already met my niece, Tereza. She took care of you for 2 whole weeks while you were in limbo. And talking of you being at death's door, while you were lying Szóval 2 here, hétig gondoskodott rólunk a Tereza. who came now and again to keep you alive with his potions. That quack doesn't come cheap. I paid him what I could, but I still, that is, you still owe him. Szóval ő fizette a gyógyítót, amivel most mi tartozunk nyilván. I'm not afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better job for you. And it's not something any fool can do. If you prove to me you're a clever lad, I might trust you with something you could really make money from. What do you say? Na nézzük, mit akar velünk csináltatni. A trifle. Just to take something from someone and bring it to someone else. And not get caught while you're doing it. That sounds Szóval straightforward enough. lopni kellene neki. Except for not get caught. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. It's just a job like any other. Only this one requires, let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? No honourable man should touch them. That's the executioner's job. Did you expect I'd give you a hoe and send you Egy out to the hullát field? kellene You kifosztani. can dig all right, but somewhere else. I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional work. Egy hullát kellene I'm kifosztani, not nem sure foglalkozok being a vele. job from me. I don't want that kind of stain on my conscience or my reputation. Find someone else. Suit yourself. I gave you a chance to work off your debt. Don't think you can wriggle out of it. I want my groschen back, and quick. Otherwise, I'll make your life hell. Believe me. Take care now. Jó. I've got the money to pay that debt. Mennyivel I was afraid tartozunk, you had a tudjuk csak chamber meg. pot for a head. Hand it over. That job's still going, if you're interested. Nem érdekel még mindig ez az állás. Lopjunk neki. God be with you. Jó, hát akkor
ez itt ennyi volt. Na nézzük meg, hol a jó égbe vagyunk először is. Aha. Ez az, amit nem tudunk. Szevasz, kutymorgó, Matt. Itt van fölöttünk egy vár. Erre akár szét is nézhetünk. Azt mondja, ez mit? Tennőr. Aha, birkabőr. De itt van legalább egy trader. If you were robbed, you should report it. Let's talk trade. Egyelőre adjunk el neki dolgokat. Azt mondja, azt nem adom el, ezt eladom. Az rajtunk van. Ezt tudom még eladni neki, azt nem adom el, jó, meg... Hát mondjuk... Mégsem nem adom el, mivel... Ja. Mi van nála? Itt csak bőrök vannak, az nem érdekel. Igen, ez van ott, akkor alkudozzunk. Why not? És ruhát hoztunk a néninek, 15 fél, azt alkudjuk fel. Mondom fel. Satisfied? 17,50. Almost shaken that. Almost. 16. Jó. I knew we'd come to an arrangement. Végülis 16 pénzünk lett, ami így azt jelenti, hogy 50-ünk van. Viszont kajában nagyon sok van nálunk. Ez annyira nem jó nekünk. Egyet nyomjunk be. Akkor elhozom még, ami itthon maradt óva is. Adjuk el azokat is. Illetve esetleg, mert most tudhatnánk, hogy hol vagyunk. Unexplored page. Aha. DLC quest. Ja, itt vagyunk, nagyszerű. Jó, akkor lehet, hogy megnézzük majd ezeket a questeket, miután egy kis pénzre szert tettem. Egyébként meg, hogyha ez a csestszopó ilyen munkákat kínálgat nekem, akkor esetleg megnézzük, hogy őt. Szia, kedves! Azt mondja, take all. És akkor megyünk, eladjuk. Őt nem tudom kirabolni, mert itt nincsenek cuccok. Remélem, hogy kajával vagyok így teli egyébként. Meg amúgy tegyük már be, azt mondja, ezt, meg ezt.
Ja. Ezeket nem is tudom használni. Nézzük meg, minimum agility 3, és az még nekünk egyelőre 2-es. Ezt tudom használni legalább. Ezt tudom, jó. Na mindegy, akkor a nénikénél adunk el még cuccot. May the Lord watch over you. Azt mondja, ezt el lehet adni. Azt nem adjuk el. A kesztyűt el lehet adni. Ezt is. És ennyi. Check. Így is van. Venni még mindig nem tudok túl sok mindent, úgyhogy I'd like to discuss the price. akkor alkudozzunk. 27 pénz, akkor 30-at bekínálok neki, Is hát this ha. enough? We're getting there. Just drop the price a bit more. 28 lesz, jó. That's a sum I can live with. Jó. Bocsis kacok, csak el kellett, hogy menjek. Aztán most jöttem vissza, és a nagyon okos fejemmel nem állítottam le a játékot, hanem így maradtunk, úgyhogy úgy látom, hogy közben beesteledett. Úgyhogy még azért van idő szétnézni. Azt megtesszük, és akkor holnap megyünk, folytatjuk a dolgainkat. Itt van ez a kereskedő csaj. Kuka. Vagy kuka? Kutya. Hát itt nem igazándiból van mit lootolni, úgy látom. Hogy állunk amúgy? Az energiánk lemen már egy kicsit. Egy ilyet benyomunk. Meg még egyet. Megnézzük, hogy itt mi a helyzet. Aha. Ez itt egy patakmeder. Itt mik vannak? Ez egy. Lockpickolni kéne, szóval azt hagyjuk. Fürdő. Aha. Mit tudunk a csajokkal beszélni? Hát semmit. The Lord watch over you. Itt a főnök asszony. Good evening. Neked is. Tudunk vele is trédelni. Mit tudok vele trédelni? Aha. Úgy látom, hogy ilyen különböző potionöket tudok venni. Meg van nála egy könyv is, de az egyelőre nem kell, és akkor ez volt itt a fürdő. Jó, így van, akkor hazamegyünk aludni, és holnap itt a várat megnézzük. Van itt egy quest. Ja. Menjünk akkor haza úgyis már.
Hol van? Este 8 van. Akkor alszunk egyet Biancával, és majd másnap folytatjuk a sztorit. Ez viszont elég érdekes, hogy ez a Pesek bácsi nem annyira árulja el, hogy mennyivel is tartozunk neki. Így elég nehéz lesz összeszedni a tartozást. Na, What actually happened hogyan to you, értük Alice? túl? I mean, during the attack and, well, you know. That's a long story. Not a very cheerful one. Are you sure you want to hear it now? I do. Yes, hallani akarom. All right then. Na, egy átvezető videó. Another ordinary day in my ordinary life. Ugyanolyan nap volt, mint a többi. I woke at first light, before the others. I like those kind of mornings best. Korán kelő a kisasszony, úgy látom. When the first rays of sunshine quickly drive away the nighttime cold. Hello, you. Come here. And the breeze carries the scent of dew-covered grass and the bloom of spring. Oh, look at you. Aren't you a nice boy? I wanted to get my chores done before the rest of the household was up. And this morning seemed made for that very purpose. Aztán jöttek a magyarok. Better get to work. I have to feed the hens, weed the garden, feed Tinker. I'd better get it all done before Papa is up. Na most ezt nem annyira értelmes, visszadobott minket ide Skalizba? Feed the garden, chicken feed. Beszéljünk a kutyával is. Look what I've got for you. You'll love this. Ja, várjatok, mert most átjöttünk a csajnak a szerepébe, igen. Ez tudja, hogy valamelyik DLC-s küldetés. That's a good boy. That's my boy. Ez most számomra sem túl világos, de mindegy. Na, azt mondja, hogy mi kell nekünk. Mi kell nekünk? A quest log, igen. Weed the garden. Get the chicken feed. Igen, de hol van a csirkekaja? Nem itt lesz. Bent lesz, ja. I must bring Tinker a piece of meat. That'll be a nice treat. Ebben minden nemű kaja van.
Ami egyelőre nekem még nem kell, itt alszik az öreg. Na, hol a csirkekaja? Merre van? Hopp, a kutya belefullad a vízbe. Jó, neked ott kutyafej. Hát ezt még én egyelőre nem vágom, hogy ebbe is lenne valami. Nem. Kutyával kell csak dumálnunk. Let's see what you can sniff out here. Ez elég érdekes küldetés. Rossz sem van itt, de hát ezek nem kellenek nekünk. Ezekben meg nincs semmi. Nem interaktálható dolgok. Ugye itt rohangál valahol, már látni lehetett. Szétnézzünk itt akkor. Na gyerünk már, kutya. Other command. Come along, free. Na hol a kert? Akkor legalább azt vessük be, feed tinker. Tehát már megetettük amúgy. Innen magamhoz kéne venni valami húst. Ez nem itt van. Piece of meat, na. Nézzük meg. Look what I've got for you. You'll love this. Look Igen, what hát I've az got előbb is for ezt you. csináltuk. You'll love this. Az előbb is ezt csináltuk. Jó, hát megetettük a kutyát. Jó, van, eszik. Eszik. Na, ez a quest, hála Istennek, csak sikerült. Itt vannak a csirkék, az egyszer biztos. Hopp. Spisek itt alszik. Ez lenne a kert, az is egyszer biztos. Mit kell vele csinálni? Feed the garden.
Jó, ki kell gyomlálni, akkor erre is rájöttem, nem kell hozzá szerszám. Hirtelen meglepetésként ért, hogy most Henryvel kérdezünk a Csajszitól valamit, és akkor visszadob a játék legelejére gyakorlatilag minket. Még ezeket is ki kell szedni, hiába a szélén vannak. Na. Semmi gond, kigyomláljuk mi a kertet. És kérdés az, hogy... Ja, megvan. Ez megvan akkor. Get the chicken feed. Na, az hol a jó égben lesz a csirkekaja? Ezek. Ne így el a sáros pocsolyából. Tud úszni Tereza, ott van egy pár haltetem. Na? Ez a kutya volt. Valahol itt a házba, a túlsó falnál lesz, ami nekünk kell. Csak ez hozhatná egyértelműbben is a game. Vagy itt lesz ezekbe. Nem. Nem írja, hogy én most úgy keresem a chicken feed, de... Az ablakban van. Vagy az ablaknál. Ja. Csak megoldottuk. Na, mi lesz a következő? Akkor etessük meg őket? Nyilván. Feed the chicken. Here you are, girls. Fill your beaks. Jó, csirkét megetetve, a kutya megint a pocsolyából iszik. Beszéljünk apánkkal. Tereza, come here. Itt vagyok, apa. What do you need, Papa? Go up and see the blacksmith. He made some nails for me. Here's some coin. All right. Anything else while I'm at it? No, unless you want to stop off at the market and buy some supplies. And before you go, wake Samuel. The boy's still lying in bed and won't stir. He ought to follow your example and Stebor's. You two don't have to be pushed to work. Well, at least he's still better than that good-for-nothing Zbyszek. The lazy wretch. A helper like that isn't worth a damn. If it weren't for his father, God rest his soul, I'd have thrown him out when he was here long ago. Now, Father, you shouldn't be so hard on Zbyszek. You know he hasn't had an easy life. And who has, girl? That's no excuse for laziness. You could tell him to get his ass to work too. Right, go for nails, send Samuel and Zbyszek to work.
if it's at all possible. Aye, just so. Oh, and Tereza, once you've done all your chores for the day, I've a little surprise for you. Ja. Really? Now you've got me curious, Pa. I'll be on my way then. Na, akkor fel kell költeni őket. Spiseket meg a másikat. Hogy dolgozzanak, és akkor utána meg menjünk szögekért. Ugye tudjuk, amikor Henryvel játszottunk, akkor ott találkoztunk. Pa says you're idle, and if you carry on like that, he'll throw you out. Ah, why would he do that? Then he'd be left only with Stibor, and Stibor is not going to break his back working either. Come now, be sensible, az lesz a jó. Pa's not happy with you, and if he says you're idling, you'd better make a bit of effort. I'm only telling you for your own good. You wouldn't want to lose your job now, would you? You lot are always going on about work as if it was a blessing from heaven. All right. I'll get to work. Anything for a bit of peace. That's more like it. You'll see it doesn't hurt. Jó, spiseket elküldtem dolgozni, ez nem tudom ki a jó ég volt itt. Ez a kutya férges vagy valami baja van. Azt mondja, C. Vég Samuel, ő hol van? Egyébként ezeket a küldetéseket bírom. Jó, C. Hiszen nem írja oda, hogy hol kellene őt felébresztenem. Hát, hogy fent van. Aha, ja, igen. Jó. Szóval azért értelemszerűen jobb volna, hogyha odaírná, hogy az emeleten alszik, vagy milyen jó ég van. Nem kéne ennyit keresgélni. Itt van valami? Ezeket elvisszük azért. Nem tudom, hogyha visszakerülök, akkor Sammy, get ezek nálam maradnak-e, vagy se nem, de ez a biztos. Yeah, I'm up. Have a bite to eat before going to the mine. All right, Ma. You don't have to treat me like a child. Looks like it'll be nice today, eh? I could go to the pond fishing. But you have to go to work. I know. But maybe I can slip off after lunch. There'll be no slipping off. You know very well Nemoy has been complaining about you. What about dropping that pail on Tonda's head? It was an accident. Not the first accident you've had, though, was it? Well, there you go then. If I leave early, nothing will happen to anyone. And you can cook the fish for lunch tomorrow. You silly sod. All you ever do at the pond is lie around. The only thing you'll catch is more trouble from the mine master when he finds out. Well, if you're not a child, you can sort it out yourself with Nemoy. Don't I always? Jó, fölébresztettük ezt a csávót, és akkor mehetünk Harryhez a szögekért, ugyanazt nem mondta, de biztos, hogy oda kell menni. Igaz? Az még a questünk. Na menj már innen, te büdös kutya. Ugye ezt a környéket már hála Istennek jól ismeri, mert Henryvel is innen menekültünk. Szóval tudom, hogy errefele kell jönni. Kellenek a szögek. Így háború nélkül elég békésnek tűnik egyébként ez a környék. Kutya jön velem, vagy mi van?
Könnyen előfordulhat. De itt van fent a várfal. Az istállóval. Jó, itt lesz a kovács. No sign of the blacksmith. Where can he be? Beszéljünk a feleséggel, aki nyilván a mamám lesz. Vagy hát Henrynek a mamája. Itt is van. Good day to you. What do you need? Igen, father send me Father for sent me to nails. pick up nails, but there's no one at the forge. Aye, sorry, lass. Martin had to go to the castle to talk to Sir Radzig. He's to forge a sword for his lordship. Oh, I see. And has he made the nails for Pa? I'm afraid he hasn't had time on account of that sword. But if you come tomorrow, he'll surely have them for you. I'll remind him this evening. All right, I'll stop by tomorrow. Do that, dear. Oh, and by the way, the girls were looking for you. Which girls? Bianca and Johanka. You should stop by and see them before you go home. You girls must be plotting something. What was it about? They didn't say, but it seemed important. Which probably means boys, I suppose, eh? Így van, fiúk, mi There's más? no harm in that, is there, good wife? You were young yourself once and went dancing with boys. Oh, so I'm an old woman now, am I? No, I didn't mean it like that. I'm only teasing you, girl. Dancing is just what you young ones should be doing. Make the most of it while you can. Before you know it, your pa will find you a husband, and you'll have a pack of children to take care of. Let's hope it's not too soon. Thanks for letting me know. I'll stop by tomorrow for those nails then. Not at all. Oh, and another thing, Tereza. Have you seen Henry around anywhere? If he helped his father out more at the forge, there'd be no shortage of nails. I haven't seen him at all. No doubt he's at that swordplay with that so-called combat master again. If he could wield a hammer half as good as a wooden sword, there'd be no shortage of nails. Szóval Bianca meg a lányok kerestek. Azt mondja, hogy találjuk meg Biancát mit akar, meg Johankát is, és menjünk vissza a faterhoz. Hát igen, csak ők hol lehetnek? Bár azt szinte sejtem, mivel Henry kalandjaival már jártunk erre, ugyebár, hogy Bianca ő lent dolgozik a kocsmába. Szóval akkor megyünk oda, hogy megtudjuk ő mit akar. Azt a Johankát, azt viszont nem tudom. Hogy vagyunk? Nem itt. Ez nem kell egyébként. Van 155 grosenünk. Gazdag emberek vagyunk. Good day, Tereza. Neked is. Hát ez a kutya mindenhonnan iszik. Na. A blacksmith-en felfedeztük. Greetings, Tess. Bianca. Bianca, What do you how need? come you're up so bright and early? Papa has me running around from dawn till dusk. You know how it is. Indeed I do. I'm glad you're here, Tess. You've got to help me with something. But first, can you go and see Henry for me? He's at the sheepfold by the stockade, as usual. Oh,
Playing around with wooden swords again? Aye, he's getting ready for the life of a mighty warrior. Well, at least we know he'll be able to protect you from outlaws with wooden swords. Oh well, boys and their games. Listen, would you bring him a beer from me? But why don't you bring it yourself? If Pa saw me running after Henry, he'd tan my hide. But I can't leave him dry in this heat. All right, I'll bring the beer to him. Thanks. And don't forget to tell him it's from me. Everyone knows all the beer in Skalitz is from you and your pa. You know what I mean. And listen, Tess. Once you've given him the beer, come back to me again. Meanwhile, I'll make an excuse to Pa. I need you to go somewhere with me. But I'll tell you all about it after. Run along before the beer gets warm. Here, enjoy it. Na, kaptunk egy sört, hogy vigyük el Henrynek. Igen, csak Henry hol lesz? Mondjuk az eddigi játékmenetből ítélve Henry szerintem itt lesz a gyakorlópályán azzal a zsoldos csávóval. És fakardoznak. Így is van, valaki van itt. God be with you, Henry. Mind you don't get hurt. Good day, Tereza. Na, Henrykém, hoztam egy sört. I'd say you'd need it after a hard battle. Ah, great. It's as hot as Pa's forge out here today. That's very sweet of you to get me a beer. Hát végül is úgyis összejövünk, szóval... Bianca sent it. Her pa doesn't want her to come here. Ah, I see. I'll make it up to her this evening. I don't want to know how. How come you're training on your own today? You're usually here with that vagabond. What's his name? Vanyek. Vanyekkel, yeah. He's a wayfaring combat master. Well, it looks like he's off wayfaring somewhere else today. Yeah, more likely sleeping off last night's boozing. Actually, since I've no opponent today, wouldn't you like to have a go? I mean, a bit of swordplay. I could teach you. Me? Swordplay? Sure. Why not? A harc az nem a lányoké. That's just a bit of swordplay. I'm not asking you to strap on a longsword and march to war. Oh. I don't know, Henry. I really don't think so. Well, suit yourself. If you should change your mind, I'll be here till lunchtime. Hát nem biztos, valószínűleg meggondolom magam, Henrykém. Na, másszál már ki innen te. Jó van, skacok, viszont ez a mellékszál a küldetésben nem volt beleszámítva, úgyhogy a mára szánt játékidőnk sajnos lejárt. Innen fogjuk akkor majd folytatni. Azért remélem élveztétek, és ezt a mellékszálas küldőt. Ha igen, akkor ne felejtsetek el dobni majd egy lájkot erre a videóra, illetve amennyiben még nem tetted volna még meg, akkor arra kérlek, hogy iratkozz fel a csatornámra. Nagyon sokat tudsz nekem segíteni ezzel, és neked csak egy kattintás. És akkor én köszönöm szépen nektek mára a figyelmet, mindenkinek minden jót kívánok, következő részben találkozunk, addig is jók legyetek, szevasztok!